Halló? Jött be, hello. Péter vagyok, moderátor. Olyan gondom lenne, hogy Hova mész? Jaj, kinyomtam a Modi izét. 4-es szobába, és Hova? mindent kellene adni egy önkormány fejzetet. Hozzáállatja te! Mi se nagyon tudunk, vagy nem tudom. Mi van, Ennek Blác? moderátor nem tudom kiadni. Ja, Csak az neki. arra civilre? Jaj! Az igen, nem miért. Hoppá! Mert még csinálják eredetileg a tőle. Hát én ezek kis sírok, te! Mindegy, csak ezt akartam. Köszi, ciao. Hello. Woo! Menjen. Ja, feltomoltam, vagy valamit. Tényleg oda menjetek be gyors. Bújjál. Itt Nem, tudok egy helyet. Tudod, ott a kapasnál, tudod, a túlszánál, vagy valamit. Mondjam, hogy hol vannak? Valaki bejön, akkor bussolok. Majd itt jönnek mögöttetek egyből. Ilyenkor kell nagyon kanyarogni. Ja, lerázni őket. A kárvas oda Sokat kanyarodjatok. Itt van a kárvas előtt. Rendes bejáratánál. Mennek föl itt a hegyre. Hallod, menjünk a faluba, menjünk föl. Tudod, a tengerparti picit. Ott mély csaos. Mennek a stadion felé. Aha, itt jó. Hogyha ide bejönnek, az nagyon nagy MG, te. Egyik mennek ki vastag útra. Hogy... Levisz már kim van. Hogyha ide bejönnek, akkor úgy izé... Várjál, már véletlenül megnyomtam az F-et, ki fogok találni, majd várjál meg. Hallod? Tedd már be jailba a Leviszt. MG, pölöső. Hát mi MG ez már? Mindjárt kiszállok én is azt izé. Azt Egyébként fejbe lőttétek. az úgy jó, hogy én fejbe lőttem, és nem halt meg, az úgy jó. Ott van lenk. Nézd meg, belépett admin szolgálatba, te. Fúj. Levisz. Most kéne egy kis. Most én hogy jövök le? Jaj, megsokkoltak. Hol Nem vagy? tudom. Nézd meg, be van zárva a kocsi. Rip. Gyere már ide, Dagi. Lesokkoltak. Dagi. Gyere ide. Mi van? Nyisd ki a kocsit valahogy. Hova? Te? Dit- Hol vagy? Hol vagy te? Ráj. De... MG. Írd már neki, hogy MG. Tedd már be jailbe. Annyi, mi van? Mögötted a teszt. Dagi, tedd be mindegyiket jailbe, Dagi. MG stack, Levisz honnan tudta, hogy én ide feljövök? Gyors HP-z meg fogok halni. Antoni HP-z elveszik a digolit. Nem látom, hogy írd a kícébe. Mondd, ma írd már neki kícébe, hogy videó megy, úgyhogy nem látok semmit. HP-z van, meg fogok halni. Jó, nem tehetek semmit. Akkor is visszaszállok. Na, egy sniperre. Hát, Figyelj, milyen jó videó lesz, figyeld. levisz. Aztán. Mi van? De elkezdett lelő, mi a fasz én lő le? Hallod, megmozdultam épp. Hogy? Hát én beszarok. Ban? Életre mód. Megmozdulok és lelő a kesztyű. Mennyire bannoltak? Ilyet szól, hogy ring. Hátrányt megtaláltam a legnagyobb nyomon. Örökre. Ez jó lesz videónak, hallod? Jaj, köszi Dagi, amúgy figyelj. Nem tudok be... Levisz, be tudok menni? Mi van, MG? Mi van? Az egész ment videóra. Ja, na
nagyon jó, igen, mindenki kiasztott. Ennyi, mi van? Na, köszönöm gyerekek, hogy itt voltatok, én Rájk voltam. És itt volt velem a Sirius Life, illetve egy jó pár kedves adminja, illetve bandással, akitől szereztem a fegyvereket. Köszönöm szépen nekik, hogyha ezt esetleg... De nyom ki a videót, nyom ki a videót, nyom ki a videót! Na, szóval köszönöm nekik a fegyvereket. Ugye látjátok, hogy még a tulaj is MG-zik a szerveren, szóval egy lopott össze-vissza van lopva. Már csak onnan is tudjátok, hogyha például felmentek a szerverre és beírjátok, hogy per kiszed, egyből external gaming fog kijönni. Szóval, igen. Hogyha megvesztek egy helikoptert, vagy nem tudom honnan szereztek, akkor megfogjátok, megnézitek a hátulját, ott van a CV3-as logó. Szóval igen. Igazi szerver. De tudtad volna mit csinálok, hallod, oda mentem levisz mögé, miközben admin ügy volt, az fejbe lőttem mindegyiket. Haha, örökban. Köszi, megtaláltam a legnagyobb most. Na, szóval gyerekek, én Rájk voltam. Menj ki videó van, menj ki. James, csak ne szólalj meg, jó? Jó. Na. Szóval én Rájk voltam, itt volt velem Jan is. Igaz ember sokat, és itt volt velem Sirius Life-ról egy kedves AS. Illetve egy pírus, akitől kaptam a fegyvereket. Szóval köszönöm nekik. Na, hellóztok!